Szilvia, a kis Lajhára Lajos. Lajháréknál nagy az öröm, született egy aranyos, igen bájos, igen ügyes, igen jámbor, igen eszes. Gyönyörű szép Lajhárbaba, a kis Lajhára Lajos. Ám hogy telnek napok, hetek, jön a gond is rengeteg, olyan sírus, hangja éles, túl mozgékony, néha rémes. Sungnak, bungnak a rokonok, jaj, de fura egy gyerek, sóhajtoznak a lajhárok, nem tetszik már senkinek. Rendes lajhár, lusta, lomha, nem szaladgál bolond módra, kérdezgetik a testvérek, ő már mindig a miénk, visszavinni nem lehet. Sír az anyja, morog az apja, kérik durván, szeliden, ülj le kicsit, figyelj jobban, ne kiabálj már a boltban. Legalább néha pihenj, nyugodj már meg kicsinyem. Orvos látja, de hiába, nem segít a pirula. Telnek napok, telnek hetek, s nő csak nő a lajhár gyerek. Rendes lajhár már nem lehet, suttogják a faluban, ám egy napon nagyot fordul kis lajhárunk élete. Jön egy cirkusz, befogadják, légtornászként alkalmazzák. Nevét zúgja a közönség, és egyre nő a sikere. Büszke már a lajhár család, milyen ügyes csemete, olyan fürge, olyan kecses. Csodáljuk, ez természetes, lajháriknál ilyen sikert nem ért még el senki sem.